Mátra titkos tavainál és völgyeiben a természet csendje és az ember kíváncsisága találkozik. A humanita természetvédelmi kezelés célja, hogy ez az egyensúly a jövő számára is megmaradjon. Ez egy olyan projekt, amely 3 éven keresztül zajlik. Célja az, hogy a mára most már erőteljesen veszélyeztetett kétéltű fajainkat megóvjuk. Nógrádban, főleg síkvidéken nagyobb méretű kubikgödröket hoztunk létre, főleg az ott élő vöröshasúnka és dunai talajos gőte számára. Mátrában pedig inkább az alpesi gőte és sárgahasúnka célfajjal egy 190 kisvízből álló hálózatnak a létrehozása volt a cél. A projekt keretében 2 ikonikus helyszínen is nagyszabású víztest revitalizáció zajlott, hogy a vizes élőhelyek hosszú távon is megőrizzék természetes állapotukat. Mint a mögöttünk lévő Piszrángosnál is, kotrást hajtottunk végre, olyan zsilipekkel láttuk el a vizet, amelyet tudjuk szabályozni, meg tudjuk óvni a vízszintet. Itt leginkább az volt a cél, hogy ne lehessen levezetni a vizet. Korábban a kirándulók a hagyományos kis deszkás tiltó esetében hozzányúkáltak, és nagyon kellemetlen volt, amikor a partmenti sekélynövényzetre lerakott alpesi gőte petékről egyszer csak leengedtek 15 cm vizet, elpusztultak. A fokozottan védett élőhelyeket nem csak a felelőtlen látogatók veszélyeztetik. Az éghajlat változása is komoly kihívást jelent. A 60-as évekig nagyon jó humid klímája volt az országnak, sok csapadékkal, és utána 83-95 egy ilyen 13-14 éves eléggé száraz periódus jött. A 2010-es extrém szuper év, itt a Mátrában, ahol ilyen 800 mm a szokásos, 1500 mm esett. Azt lehetett mondani, hogy abban az évben mindenhol víz volt, mindenhol voltak vizes élőhelyek. Utána viszont jöttek a horrorisztikus évek, amikor ezeknek a vizeknek a szintje nagyon lecsökkent, és elmarad a vegetációs időben a csapadék. A csapadék egyre kiszámíthatatlanabb, a nyarak hosszabbak és szárazabbak. Mindezek következményei az élőhelyek állapotát is súlyosan érintik. Egyes fajok, mint a sárgahasú unka számára ez akár végzetes is lehet. Ő nem ezeket a nagy stabil víztesteket szereti, hanem a kis méretű, sekély, gyorsan felemelegedő pocsolyákat. És ezért volt szükség arra, hogy kisvizes élőhelyeknek a hálózatát létrehozzuk. De vajon mi más veszélyezteti még ezeket a különleges élőhelyeket a klímaváltozás mellett? Mi indokolta még a kisvizes élőhelyek hálózatának létrehozását? Volt egy másik indok is egyébként, az pedig a kétéltőeket is sújtó betegségek. Ez egyszerűen a kitrit gomba betegség, amely az egész világban óriási pusztítást csinált a kétéltőek között. Ezek a világméretű gombafertőzések 90 faj kihalásáért és több mint 500 faj állományának összeomlásáért felelősek. A Mátrában is itt van 20 éve a kórokozó, de az első elhullott egyedeket az 2019-ben találta meg kollégánk. Egyértelműen valamit lépni kellett, próbálunk edukálni, hogy hogyan kell viselkedni a természetbe. Amellett, hogy bemutatjuk, hogy milyen szuper vizes élőhelyet csináltunk, és itt a gyepi békák óriási szőnyegben szaporodnak, láthatóak a petecsomói, azt is elmondjuk, hogy a kirándulók fertőtlenítsék le a saját lábukat, az eszközeiket. Hát aki ma itt van, az lehet, hogy holnap a Pilisben, vagy holnap után a Zemplénben, ne vigyük a kórokozót mi magunk ilyen léptékben. A felelős természetjárás itt valóban életeket menthet. Nagyon sokszor van az, hogy már a szaporodási időszak derekán vagy utána bejönnek a fagyok, és előfordulhat, hogy ezek a szépen szőnyegként lerakott gyepi béka petecsomók megfagynak. Az utóbbi években az jellemző, hogy ezek az abnormális időjárási viszonyok miatt hektikusabbá vált a szaporodás. Ezen a helyen pár évvel ezelőtt akár 3500 petecsomót is lehetett számolni, az előző évben 1000-nél alig volt több. Azért fontos jó állapotú vizes élőhelyeket létrehoznunk, hogy minél több helyen legyen számukra alkalmas szaporodóhely. Legfontosabb dolgunk, hogy ezeknek a vizes élőhelyeknek a karbantartásával, revitalizációjával, vagy akár lehetőségünk szerint még újaknak a létrehozásával a populációt megerősítsük. Itt a Piszrángos tónál pedig egy komplexebb élőhelykezelést hajtottunk végre. Mi abból állt, hogy van a felső tó,
amit tipikusan a pisztrángostónak ismernek a kirándulók is, ez pedig az alatta levő égeres. Főleg a felső tó eléggé erőteljesen feltöltődött. Ott volt egy nagyon megfontolt és óvatos kotrás. Rőzsefonatot készítettünk, hogy az esetlegesen érkező üledéket megfogjuk. Ez magának az égeresnek a természetes vízutánpótlású helye. Látszik, hogy a felső szakasz egy ilyen kövekkel, növényzettel gazdagon borított, mohogazdag, és ez egy ilyen lassan szivárgó, de szélesen elterülő kis völgyecske. Egy nagyon komplex élőhely. Márta egyik legerősebb, legjobb gyepivék a szaporodóhelye. Nagyon kevés ilyen hegyvidéki tavunk maradt, ahol természetközeli állapotok vannak, és kétéltűek, rovarok számára jó szaporodóhely. A Pisztrángos-tó és a Szent Anna-tó nem csak a Mátra kincsei, hanem a jövő ígéretei is. Rajtunk múlik, hogy ezek a különleges élőhelyek sértetlenül fennmaradjanak. A természet és az ember közös örökségeként.